Tudhatsz is neki, mint a macska? Azaz! Szuper vagy! Akarom, hogy merjen harapni magától. Igen. Nem akarok én ilyen pluszjeleket belevinni, azt, ha meg nincs. Jól van! Ügyes vagy! Jó, most nem reagált az autóra semmi. Nem. Jó, erre szépen reagál. Jó. Hosszú megint? Szuper! Aha! Legyen tudod vége. De jó volt! Simogasd meg, aztán menj ki! Szuper! Nem is nyúlok hozzá. Szuper! Szuper!